Az olasz pókember találkozása Ferenc pápával. Marokkó a menekültek egyik tranzitországa. Nyári hóesés Rómában, itt a római riportokban. Vasárnap Ferenc pápa Jézus ezen szavain elmélkedett. Én vagyok az élet kenyere. Chi ha fame non chiede cibi raffinati e costosi, chiede pane. Chi è senza lavoro non chiede stipendi enormi, ma il pane di un impiego. Gesù si rivela come il pane, cioè l'essenziale, il necessario per la vita di ogni giorno. A pápa szerint Jézus azt kéri, hogy adjunk neki nagyobb teret a személyes életünkben és a családban. Almeno una volta al giorno ci troviamo a prendere cibo insieme. Magari la sera in famiglia, dopo una giornata di lavoro di studio. Sarebbe bello prima di spezzare il pane, invitare Gesù, pane di vita, chiedergli con semplicità di benedire quello che abbiamo fatto e quello che non siamo riusciti a fare. A pápa szerint így is elvihetjük Istent az otthonunkba, hogy az táplálja lelkünket. A zarándokok örömmel fogadták Ferenc pápát az általános kihallgatáson. Ez volt a Szentatya első katekézise nyári szünideje óta. Ferenc pápa a keresztény közösségek egyik gyakori hibájára, az evangéliumtól való eltávolodásra reflektált. Tante volte abbiamo visto nella storia, anche vediamo oggi, qualche movimento che predica il Vangelo con una modalità propria, dalle volte con carismi veri, propri, ma poi esagera e riduce tutto il Vangelo al movimento. E questo non è il Vangelo di Cristo. Questo è il Vangelo del fondatore, della fondatrice, e questo sì, potrà aiutare all'inizio, ma alla fine non fa frutti con radice profonda. Ezeket a hibákat már a korai keresztény közösségek, például a galaták is elkövették. Szent Pál megfeddi őket, mert a Krisztustól való eltávolodást kockáztatják. Non ci sono Vangeli alla moda. Il Vangelo è sempre nuovo, è la novità. Non si può negoziare. Con la verità del Vangelo non si può negoziare. O tu ricevi il Vangelo come è, come è stato annunciato, o ricevi qualsiasi altra cosa. Ma non si può negoziare col Vangelo. Már egy hónapja annak, hogy Ferenc pápát megműtötték. Szemmel láthatólag sokkal jobban van, de még nem épült fel teljesen. Egy évvel a beiruti kikötőben történt 200 halálos áldozatot követelő robbanás után Ferenc pápa üzenetet küldött a libanoni népnek. Az ország ugyanis azóta is folyamatos politikai és gazdasági krízisben van. Il mio pensiero va a quel caro paese, soprattutto alle vittime, alle loro famiglie, ai tanti feriti e a quanti hanno perso la casa e il lavoro. E tanti hanno perso l'illusione di vivere. Júliusban a pápa a Vatikánban a libanoni keresztény vezetőkkel együtt imádkozott az ország újjáépüléséért. Most a világ vezetőinek segítségét kérte. Faccio appello anche alla comunità internazionale, chiedendo di aiutare il Libano a compiere un cammino di risurrezione con gesti concreti.
concreti, non con parole soltanto. Gesti concreti. A pápa annak a reményének is hangot adott, hogy ellátogathat majd Libanonba. Cari libanesi, il mio desiderio di venire a visitarvi è grande e non mi stanco di pregare per voi, perché il Libano ritorni ad essere un messaggio di fratellanza, un messaggio di pace per tutto il Medio Oriente. Tavasszal a volt libanoni elnökjelölt Saad Hariri úgy nyilatkozott a Vatikánban, hogy Libanon nagyon várja a pápa látogatását. A világot bejárta az interneten a pápa és a pókember találkozását dokumentáló kép. Az állarc mögött azonban nem Peter Parker bújt meg, hanem Mattia Villardita, egy 27 éves olasz fiatalember, aki a híres szuperhős ruhájában beteg gyerekeket látogat meg kórházakban. Mattia egy vele született rendellenesség miatt gyermekkorában maga is sok időt töltött kórházban. Személyes tapasztalatom van erről. Ezért meg tudom érteni, hogyan éreznek a gyerekek és a családjaik. Szóval olyan ez, mint meglátogatni a fiatalabb önmagamat. Gyerekként arról álmodoztam, hogy a pókember az ablakomon keresztül bejön majd meglátogatni engem. Most ezt az álmot váltom valóra ezeknek a gyerekeknek. Míg Rómában tartózkodott, meghívták egy általános kihallgatásra, ahol személyesen találkozott a pápával, és volt egy imakérése is. Adtam a pápának egy állarcot. Elmondtam neki, hogy mennyi szenvedő gyereket és családot látok minden nap azon a maszkon keresztül. Tudom, hogy már eddig is tette, de kértem, hogy imádkozzon ezekért a gyermekekért, és azokért, akiknek olyan nagy szükségük van az imáira. A pápa szintén kért valamit Mattiától. Egy héttel később Ferenc pápát abba a római kórházba vitték, amelyet korábban Mattia is meglátogatott. Mindketten ugyanazokat a gyerekeket köszöntötték. Amikor a hírekben láttam a Szentatyáról készült képeket azokon a folyosókon, ahol én is jártam, nagyon izgatott lettem. És bevallom, szerettem volna azokban a percekben ott lenni vele, hogy felvidítsam az ottani gyerekeket. Mattia az olaszországi karantén idején több mint 1500 videóhívást folytatott az otthonukban vagy kórházban ragadt gyermekekkel, hogy felvidítsa őket. Buona giornata! Ciao! A Ferenc pápa által meghirdetett Amoris Laetitia évrészeként a Vatikán támogatja egy katolikus egyezmény megalkotását a családról. A közös cselekvési programban bemutatják a család antropológiai és kulturális jelentőségét, különös tekintettel a családi kapcsolatokra, a család társadalmi értékeire és nemzetközi szinten a jó családpolitikai gyakorlatokra. A kezdeményezés élén a Világiak Család és Életdikasztériuma, valamint a Pápai Társadalomtudományi Akadémia áll, együttműködve a Nemzetközi Családtudományi Központtal és a családokkal foglalkozó más kutatóközpontokkal a világ különböző pontjain lévő katolikus egyetemeken. Marokkó a migrációs krízis egyik legkritikusabb pontja Afrika és Európa között. Rabat érseke arról beszélt, hogyan válaszol a helyi egyház a kihívásra, különösen az Algériával közös határon, ahonnan a legtöbb menekült érkezik, hogy Spanyolországba jusson. En una noche el padre que está allá cura párroco. A plébános, aki egyben az általános helynök is, egyetlen éjszaka alatt akár 5-ször, 6-szor vagy 7-szer is fel kell, hogy ajtót nyisson a fiatal érkezőknek. Vannak közöttük kiskorúak is. És voltak olyan hónapok a pandémia alatt, hogy akár 150 ember is lakott a plébánián, mert nem tudtak tovább menni a kijárási tilalom miatt. Marokkó a menekülők egyik fő csomópontja, főként a Szenegálból, Maliból, Nigerből érkezőké, akik életüket is kockáztatva a sivatagon keresztül Európába igyekeznek.
Minden héten nagyon komoly egészségügyi gondokkal néznek szembe. Sebek, eltört csontok, beavatkozások. Mert a határon való átkelést nem adják ingyen. Sok sérüléssel, üldözéssel jár. Ferenc pápa 2019-ben látogatta meg az országot. A most zajló helyi szinóduson az egyháznak két fontos dologgal kell foglalkoznia. Az egyik a vallásközi párbeszéd, a másik a katolikusok, azaz az Európából származó papok és az afrikai világi hívők közötti párbeszéd. Az afrikaiak nagyon vidámak, dinamikusak, ritmikusak és nagyon hangosak. Az európaiaknak ez tetszik elsőre, de egy idő után csendet és nyugalmat szeretnének, hogy minden visszafogottabb legyen. Az még rendben van, hogy a mise kicsit hosszabb, de ne legyen több két óránál. Az ünneplés stílusa nagyon más. A szalézi Cristóbal López bíboros éveket töltött Paraguayban. Ő az egyike azoknak a bíborosoknak, aki olyan országban él, ahol a katolikusok kisebbségben vannak. Marokkóban a katolikusok száma nem teszi ki az ország lakosságának 1%-át sem. A katekézis órái megtöltik a templomot fiatalokkal egy olyan kontinensen, ahol a hívek mind idős emberek. Ő Fábio Rossini, segít a fiataloknak elfogadni a korlátaikat. Az önmagukkal való viszonyukat javítva segít az Istennel való kapcsolatuk helyreállításában. A saját korlátainkkal való jó viszony azt jelenti, hogy jó kapcsolatunk van a valósággal, mert a valóság tele van korlátokkal. Fábio Rossini atya szerint a korlátok meg is határozzák az egyén identitását. Ha meg akarjuk érteni, hogy mi Olaszország, először is meg kell húznunk a határait. Ha meg akarom tudni, hogy ki vagyok, tudnom kell, hogy hol vannak a határaim. Rossini atya úgy véli, ebben a folyamatban az apa figura különösen fontos szerepet játszik. Mindazonáltal vannak olyan szülők, akik képtelenek nemet mondani a gyerekeiknek. Rossini atya szerint ez látványos következményekkel jár. Rájöttem valami furcsaságra, amit korábban nem vettem észre, hogy néhány fiatalnak nincs apja. Vagy ha volt is nekik, az apjuk nagyon gyenge volt. Ők a háttérben voltak, míg az anyák erősek voltak. A fiataloknak általában rossz a kapcsolatuk a tekintéllyel, mert az autoriter alakok rossz értelemben esnek túlzásba. De a lényeg az, hogy mindannyiunknak jó kapcsolatot kell kialakítanunk egy apa figurával. Különösen most, az apai válság pillanatában, amikor az apa figura nem egyértelműen meghatározott. Ez az egyik gondolat, amelyet a Szent Józsefről szóló könyvében javasol. Ez egy elmélkedés Jézus nevelő apjának lelkiségéről. Egy követendő példa. Isten kezdeményez Szent Józsefnél, de mindannyiunkkal ezt teszi. Mindannyian nagy dolgokra vagyunk hivatottak, de a fiataloknál azt látom, hogy hiányzik belőlük a bátorság, hogy higgyenek saját nagyságukban. Nincs bátorságuk elhinni, hogy Isten szól hozzájuk, hogy ő választja őket. Hajlamosak vagyunk inkább tönkretenni magunkat. Ebben a Szent József évre írt könyvében Rossini azt javasolja, hogy kövessük József példáját, aki nyitott volt Isten kezdeményezésére. Egészséges bolygót, egészséges embereket. Ezzel a felkiáltással küzdenek katolikusok a klímaváltozás ellen. A kampány célja, hogy minél több aláírás gyűjtsenek, amit majd bemutathatnak az ENSZ biodiverzitásról szóló konferenciáján októberben a résztvevő politikai vezetőknek. A pápa maga is reméli, hogy jelen tud lenni a novemberi konferencián. A cél, hogy a világ vezetői lépjenek is a tudomány megállapításai és a morális szükségállapot nyomán. Most kell a klímavészhelyzet kezelésének a kérdéséről tárgyalni.
hogy mi történik a világban, ami a változást és a biodiverzitást illeti. A globális felmelegedést is meg kell állítani, hogy ne menjen másfél Celsius fok fölé. És ott van az emberi jogok védelme, ami szintén globális cselekvést igényel. Garrido Salcedo szerint már Ferenc elődei, köztük 6. Pál, 2. János Pál és 16. Benedek pápák is folyamatosan felszólaltak a környezetvédelem érdekében. Lo que pasa que con el Papa Francisco, digamos, tiene un nuevo cariz, una nueva luz. Ferenc pápa új karizmát hozott, új fényt. És Laudato Si enciklikája sürgetőleg közelíti meg a kérdést. Az ő üzenete, hogy hallgassunk a szegények segélykiáltására, a föld segélykiáltására. Nagyon fontos értelme van az üzenetének, mégpedig az, hogy minden kapcsolatban van mindennel, és még van lehetőségünk közbelépni. A globális katolikus klímamozgalom és más katolikus szervezetek célja minél több embert meggyőzni, hogy álljanak ki a környezet védelméért. Mindenkit arra hívnak, hogy írja alá a petíciót. Ahogy Teréz anya szokta mondani, az óceán nem lenne teljes a mi cseppjeink nélkül. Semmilyen akció nem teljes a klímaváltozással szemben, ha egyenként nem vesszük ki belőle a részünket. Most tehát minden jó szándékú ember hozzájárulhat egy cseppel azáltal, hogy aláírja a petíciót a www.thecatholicpetition.org weboldalon. A nyári hóesés csodája idén is megismétlődött egy szent mise keretében a római Santa Maria Maggiore Bazilikában augusztus 5-én. Az ünnep eredete 358-ra megy vissza, amikor a hagyomány szerint Mária azt kérte, hogy építsenek templomot arra a helyre, amelyet a hóesés csodájával jelöl ki a nyár kellős közepén. A fehér virágszirmok hullása idén is számtalan zarándokot és turistát vonzott az ünnepre. Azt hallottuk, hogy virágszirmok fognak hullani a Szent Mise alatt, és látni akartuk. Azt hiszem, hogy ez egy megnyilatkozás a Mária irántunk érzett szeretetének, aki nagyon szeret bennünket, és időről időre ezt jelenésekkel vagy mással kifejezi. Ez a hó augusztusban nagyon jól jön, hogy ellensúlyozza azt az őrült időjárást, amely jelenleg Olaszországban van. És úgy gondolom, hogy a havazás emlékét ezekkel a virágszirmokkal továbbra is életben kell tartani. Voltak, akik kérésekkel érkeztek a Szent Szűzhöz. Én azért vagyok itt, hogy a családomért, barátaimért és az egész világért imádkozzam, és a Szent Atyáért is szeretnék imádkozni. Havasboldogasszony ünnepe Rómában a késő esti órákban szokott véget érni, amikor a bazilika előtt is virágszirmokat hullatnak. Ez a lenyűgöző dombormű Gonzaga Szent Alajos sírján, a római Loyolai Szent Ignác templomban a francia Pierre Le Gros egyik alkotása. A művész a fiatal jezsuitát angyalokkal vette körül, akik virágokkal koszorúzzák meg őt. Úgy halt meg, hogy még nem volt pappá szentelve. Mindössze 32 éves volt 1591-ben. Ő korának Carlo Acutisa, aki nagy hatással volt a fiatalságra. Élete rövid volt, de tartalmas. A mások szolgálata volt élete célja. Egy rettenetes járvány idején élt Rómában, amely a pápa életét is követelte. Gonzaga Alajos, miután lemondott arról, hogy Castillo ne márkia legyen, egész életét mások szolgálatára ajánlotta. Egyik nap egy fertőzött emberrel találkozott az utcán, akit a vállára vett és kórházba vitt. Ez volt életének utolsó szeretetaktusa, mert ő maga is elkapta a betegséget. Visszament a római kollégiumba, abba a szobába, amelyet mai napig érintetlenül őriznek, ott szenvedett és halt meg nem sokkal később. Ez a szenvedés van a Szent Sírján megjelenítve. Az oltár két oldalán két angyal áll, amelyek azokat az erényeket, a tisztaságot és a bűnbánatot jelenítik meg, amelyek az ő életét jellemezték.
Nemes volt és örökös, ezért nem tudott egy ideig belépni a rendbe, főként nem egy olyan éppen alakulóba, mint a Jézus társasága, amely abban az időben még nem kapcsolódott egyházi méltósághoz. Fenn kellett tartani a családja örökségét. De végül megkapta apja engedélyét, és a Márki koronát ezekkel a szavakkal adta át testvérének. Kettőnk közül én vagyok a boldogabb. Comunicadoras, Kairi Márquez. Estación cero. Éj a mában. Ez a legújabb üzenete a kolumbiai eukarisztikus küldöttek elnevezésű szerzetesnők közösségének. Ők énekükkel arra emlékeztetnek, hogy Isten mindig velünk van. A lényeg, hogy éljünk a jelenben. Muchas veces nos quedamos en nuestro pasado. Sokszor ragadunk le a múltban, és szeretnénk dolgokat megváltoztatni, amelyek talán jobbak lettek volna számunkra. És sokat gondolunk a jövőre is. Mi fog történni, hogyan lesz, hogyan tudjuk ezt meg azt megtenni. És elfelejtjük, hogy éljünk a mában. Üzenetüket a kijárási tilalom hatását és azokat a kihívásokat látva fogalmazták meg, amelyekkel az egészségügynek kellett szembenézni a pandémia idején. Inspiráló volt számunkra, hogy tiszta szívünkből elmondhassuk ezt az üzenetet másoknak, hogy mennyire fontos a mában élni, jól élni és Istennel élni. A zenéjükkel a fiatalokat is szerették volna elérni, akiket az egyház jövőjének tekintenek. Erős vágyat éreztünk arra, hogy az üzenetet megosszuk a fiatalokkal, mert ők a világ reménye, ők azok a magok, amelyek reményt adnak az egyháznak, és ezért szeretnénk elérni őket a zenén keresztül, amit nagyon szeretnek. Az Éj a mában egy örömteli emlékeztető arra, hogy Isten mindig velünk van. Pero si tú estás conmigo, tengo agua que refresca. Következő adásunkban Szűz Mária mennybevételének ünnepe Rómában, itt a Római Riportokban.